De vakít a fény. Vakít. Most meg sötét lett. Na csá! Hétid vagyok, és eljöttem hozzátok egy újabb rekordboxos videóval. Kezdjünk is hozzá. Szóval éppen azon voltam, hogy az új zenéimet behúzzam rekordboxba, beállítsam azokat a dolgokat, amiket az első videóban már átvettünk, és akkor beleütköztem egy olyan dologba, ami ugyan viszonylag ritkán fordul elő, de itt van, mutatom is. Helytelen BPM-en ismeri fel a zenét. Mutatom a dropnál. Tehát a drop az itt van egyébként. És az még egyébként most ebben az esetben egyébként még jó helyre is tette az első kicket, de utána, hogyha ugrálok, akkor így látszik, hogy szép lassan így elmozdul az első kickről, ez tök jól levehető a képről, itt látszik az első kick, ugye, és hogy ehhez képest már elmozdult a gridünk, és ez csak jobban és jobban mozdul el. Mivel a grid tolódik el, ebből egyértelmű, hogy lassabb BPM-et mutat, mint ami ez a zene valójában. Ergo ebből rájöhetünk, hogy itt valószínűleg felfele kell kerekíteni, és a helyes BPM az a 172 lesz. Írjuk át. Viszont ekkor, mint ahogy láthatjuk is, a gridünk az elugrott. De mivel pontosan kijelöltük, hogy hol van a drop, hol van a legelső ütem, a legelső kick, és még ott vagyunk, ezért ezzel a kis vonallal egyből oda tudjuk rakni a gridet, és most léptessük. Gyönyörű szépen végig ott van ütemen a grid. Tegyük fel, hogyha a kurzort nem állítottuk volna be előre jó helyre, akkor sincs nagy gond, ugyanis hát egyértelműen látszik azért, hogy itt van a kickünk, a kurzorunk az ugye elmászott, semmi gond, ezzel és ezzel a gombbal tudjuk mozgatni jobbra-balra a grideket. Vigyázzunk, hogy ne ezzel vagy ezzel csináljuk, ezek ugyanis egymáshoz közelebb és távolabb rakják a gridet, de ezek a gombok át is állítják egyből a BPM-et is, tehát ezekhez ne nyúljunk. Ezzel a kettővel tudjuk csinálni. Ha hosszan nyomom, nagyobbat ugrik. És kicentizem, hogy jó helyen legyen. Nekem most tűnik jónak. Akkor még egyszer át szoktam írni a BPM-et, biztosan biztos. És jöhet a lock. Innentől pedig már ismerjük a folyamatot. Az előző 2 videó után is kaptam már néhány üzenetet, melyben megköszöntétek a segítséget. Még olyan emberektől is kaptam üzenetet, akik már régebb óta vannak a szakmában, hogy még nekik is tudtam valami újat mutatni. Ha bármilyen egyéb rekordboxsal kapcsolatos kérdésetek lenne, írjatok nyugodtan. Sziasztok!